Sokan nem is gondolnák, de a hidegháború több volt, mint versenyfutás az atomhatalomért. A felszín alatt, zárt szobákban és széfekben, titkosított dokumentumokban a hadviselésnek egy új, különösebb formája bontakozott éppen ki. Egy háború, melyet nem fegyverekkel vagy bombákkal vívtak, hanem az emberi elme erejével. A 70-es években a CIA különleges képességekkel rendelkező egyéneket kezdett el toborozni, akiknek nem az volt a feladatuk, hogy öljönek, hanem hogy lássanak, térben és időben. Ez nem egy science fiction sztori, ez egy titkos kormányzati hadművelet volt, mely több mint 20 éven át folyt, és talán soha nem is ért véget azóta sem. Ez a Project Stargate, a CIA titkos pszichikus kémprogramja, melyben minél mélyebbre merül az ember, az annál furcsább és sötétebbé válik. Üdvözöllek a sötét körben. Vannak dolgok, melyeket a világ nagyhatalmai sosem fognak beismerni. Ezeknek a titkoknak nagy része amúgy is nevetséges, és a mi életünkre semmiféle kihatással nem is lennének. Viszont akadnak dolgok, melyek túl érdekesek ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyja az ember. Bevallom, amikor először hallottam a Project Stargate-ről, jó magam is úgy gondoltam, hogy az egész csak egy alaptalan kitaláció. Pszichotikus kémek, az emberi elme használata arra, hogy az ellenséget távolról figyeljék meg. Valljuk be, ez pontosan úgy hangzik, mint bármelyik másik, az internet mélyéről szabadult összeesküvés elmélet. Viszont bármennyire is meglepő, vannak valódi dokumentumok a projektről. Több ezer oldal, a titkosítás alól föloldott információ, valódi nevek, valódi bevetések és valódi eredmények. De kezdjük ott, ahol ez az egész elkezdődött. A második világháború befejeztével a világ két teljesen egymással szemben álló valóságra szakadt. A kapitalizmusra és a kommunizmusra. A hidegháború nem csak a fegyverek csatája volt, de az információé is. Minden apró részletet titokként kezeltek, hiszen azok mind közelebb juttatták a feleket a győzelemhez. Az 1960-as években az amerikai hírszerzés valami nagyon nyugtalanító dologra lett figyelmes. A Szovjetunió dollármilliókat fektetett be valamibe, melyet pszichotronikának neveztek. Ez egy olyan kutatási terület volt, mely a telepátiára, az elmekontrollra és az úgynevezett nem lokális érzékelésre összpontosított. A Pentagon ezt nem hagyhatta figyelmen kívül, nem azért, mert annyira hittek a dologban, hanem mert nem engedhették meg maguknak, hogy tévedjenek. Így hát a CIA azt tette, amiben a legjobb. Megnyitottak egy titkos aktát, fizikusokat béreltek fel, és az emberi elmén kezdtek kísérletezni. És így született meg a Project Stargate. A projekt hivatalosan 1972-ben vette kezdetét, bár akkor még a Scan8 kódnevet viselte. Ez a Scan by Coordinate rövidítése, mely magyarra fordítva koordináta szerinti szkennelést jelent. A projektet a kaliforniai Stanford Kutatóintézet működtette, egy magánlaboratórium messze Washington reflektorfényétől. A kutatás vezetésével két lézerfizikust, Hal Puthoffot és Russell Targot bízták meg. A feladatuk az volt, hogy bebizonyítsák azt, hogy az emberi elme a világ bármelyik pontjáról képes információt gyűjteni anélkül, hogy elhagyná a szobát. A projektbe médiumokat, művészeket, katonákat és átlagembereket vontak be. Egyikük, Pat Price, New York-i rendőrfőkapitány állítólag pontosan le tudta írni a titkos katonai bunkerek tartalmát egészen a bútorokig. Még egy szovjet fegyverlaboratóriumot is lerajzolt, melyet később meg is erősítettek. A rajz hihetetlenül pontos volt, egészen a csövek elrendezéséig. Ezek után már a CIA is komolyan vette a dolgot. Talán túlzottan is komolyan. Az elkövetkező években a program több kódnevet is viselt. Gondolavish, Grillflame, Centerlane és végül Stargate. Ezen a ponton már nem csak a CIA felügyelte a projektet, a Védelmi Minisztérium, a DIA, de még a NASA is bekapcsolódott a programba. Mindannyian egy célt kergettek, a láthatatlan megfigyelésének képességét.
A kérdés már nem az volt, hogy képes-e rá az emberi elme, sokkal inkább az, hogy mégis mit fog az feltárni. Tehát mostanra biztosan tudjuk, hogy a projekt valóban létezett. Nem csak kitaláció volt, és nem csupán csak egy creepypasta. Ez egy teljesen valódi program volt, melyet az Amerikai Egyesült Államok kormánya finanszírozott és működtetett. A projektben résztvevő látók nem csak találgattak, és nem is csak képzelődtek. Olyan helyeket írtak le rémisztő pontossággal, ahol azelőtt még sohasem járhattak. Néha több ezer kilométeres távolságokból is. Ebben a fejezetben most egy kicsit mélyebbre merülünk az általuk használt módszerekbe, az elmékbe, melyeket őmaguk képeztek, és a víziókba, amiket visszahoztak. Remote viewingnek, azaz távoli megfigyelésnek nevezték. Viszont ez nem csak az emberi képzelet játéka volt. A látók egy lezárt borítékot kaptak, melyben nem nézhettek bele. Az vagy koordinátákat, vagy csak egy véletlenszerű szót tartalmazott. Sem kontextus, sem fotók, semmi kiinduló pont. Aztán csendben ültek, lassan lélegezve, csukott szemekkel. Egészen addig, amíg látni nem kezdték azt, amit a ma ismert tudományunk szerint nem is szabadott volna látniuk. Hegyek, hidak, rejtett bunkerek, ellenséges bázisok elrendezése, eltűnt emberek tartózkodási helye. Néhányan olyan dolgokat rajzoltak le, melyeket később titkosított műholdképekkel is megerősítettek. Az egyik első tesztalany egy Ingo Swann nevű férfi volt. Nem katona volt, nem is kém, hanem egy művész. Nem csupán csak a föld távoli pontjain elhelyezkedő helyeket írt le, azt állította, hogy képes látni a hold sötét oldalát. Építményekről és gépekről számolt be évtizedekkel azelőtt, hogy azokhoz hasonló képek szivárogtak volna ki a NASA-tól. Aztán ott volt még a videó elején már megemlített Pat Price, aki a kormány egyik legpontosabb látójává vált. Ő egyszer egy titkos szovjet fegyverlaboratóriumot írt le, egészen a daruk és a csövek formájáig. A CIA műhold segítségével ellenőrizte állításait, és amiket elmondott, azok egyeztek a műhold képen látottakkal. De nem minden volt egyértelmű, amit láttak. Néhány látó valamiféle furcsa jelenlétről számolt be, akik elmondásuk szerint megfigyelték őket. Fényekről és entitásokról számoltak be. Egy alkalommal a föld alatt mélyen eltemetett objektumról számoltak be. A Marson. Egy másik esemény alkalmával a látó arról számolt be, hogy kirántották a testéből, és a Pentagon felett lebegtek, fentről figyelték azt. Joe McManiga, aki egykor hírszerző tiszt volt a hadseregnél, szintén kiemelkedő teljesítményt nyújtott, és 20 évig dolgozott a programban. Egyszer hihetetlen pontossággal írt le egy kínai nukleáris létesítményt, egy helyet, ahol természetesen még soha nem járhatott azelőtt. Tehát tisztán látható, hogy ezek a személyek nem a nappali tévéadásokban szereplő médiumok voltak, hanem katonai ügynökök, akiket gondosan választottak ki, figyeltek meg, és a dolgok, amikről beszámoltak, gyakran beigazolódtak. De a legfurcsább esetek természetesen azok, amiknek igazságtartalmát egyszerűen nem tudják igazolni. Mégis miért működött egyes embereknél, míg másoknál egyáltalán nem? Egy valami biztos, minél tovább próbálták kitolni az emberi elme határait, az események annál sötétebbé váltak. Mi van akkor, ha azt mondom neked, hogy a CIA egyik legrészletesebb távmegfigyelési projektje nem is a Földről szólt? 1984-ben egy zárt borítékot adtak egy médiumnak, akinek fogalma sem volt róla, hogy mi áll benne. De ezek után, amit leírt, az egy haldokló bolygó volt. Mélyen a homokba temetett piramisszerű építmények, egy hajó, magas lények, akik köntöst viselnek, és valamire várnak. Ez tényleg egy valódi CIA hadművelet volt, és most, hogy a titkosítás alól föloldották, magad is elolvashatod a CIA weboldalán. A linket megtalálod a videó leírásában. És ez az egész jogosan gondolkodtatja el az embert. Hogyha az emberi elme ilyen messzire képes eljutni, akkor mire lehet még képes? És ha nyilvános dokumentumokban ilyesmik szerepelnek, akkor mégis mit rejthetnek azok az akták, melyeket mai napig titoktartás övez? A Stargate projekt nem minden küldetése irányult ellenséges katonai célpontok ellen. Némelyik
furcsább volt ezeknél. 1984-ben egy látó egy lezárt borítékot kapott. Ebben egy helyszín és egy időpont volt. A Mars bolygó Krisztus előtt 1 millió. A médiumnak fogalma sem volt róla, hogy mégis mi áll a levélben, és hogy mit kell látnia. Leült, becsukta a szemét, és összpontosítani kezdett. Látom, piramis alakú építmények, hatalmasak. Mintha a vihar elől óvó menedékek lennének. A levegő ritka, valamiféle katasztrófa van. Egy környezeti katasztrófa. Lényeket látok, magasak, vékonyak, köpenyt viselnek, valamire várnak. Valami közeleg, és mind tudják, hogy nem fogják túlélni. Egy hatalmas tárgyat írt le, ami mélyen a homok alá van temetve, mint egy hajó valamiféle mentőcsónak, és a lények odabent alszanak, azt remélik, hogy megtalálják őket. Ez egy valódi CIA művelet volt, nem fikció és nem is összeesküvés, teljes mértékben nyilvános, archivált és ellenőrzött, és a leírásban található linken te magad is elolvashatod. Más látók azt állították, hogy olyan eseményeket írtak le, melyek még nem történtek meg. Egyikük pontosan látott előre egy jövőbeli túszmentést, egy másik személy pedig egy titkosított dokumentumot látott, még mielőtt azt nyilvánosságra hozták volna. De mindez felvet egy nyugtalanító kérdést. Miért pazarolna az amerikai kormány ennyi időt és pénzt ilyesmire? Mi volt ezeknek a műveleteknek a célja valójában? Néhányan beszámoltak róla, hogy úgy érzik, figyeli őket valami. Az egyik résztvevő pedig még az ülés vezetőjét is megkérte, hogy álljanak le. Azt mondta, hogy most túl messzire mentek. A hivatalos történet szerint a Stargate 1995-ben ért véget. A projektet pedig a bizonyíték hiánya miatt állították le. De sokan úgy vélik, hogy a valóság ennél sokkal sötétebb. Úgy gondolják, hogy a projekt black budget lett, azaz teljesen feketén pénzelik, és hogy amiket feltárnak, arról az átlag emberek semmiféleképpen nem szerezhetnek tudomást. Hiszen lehet, hogy ez az egész nem csak a háborúról szólt, hanem arról, hogy találjunk valamit, ami mélyen mindannyiunkban ott van eltemetve. A kormány hivatalos álláspontja szerint a projekt nem működött. Azt állítják, hogy az eredmények nem megbízhatóak, és hogy az egész csak időpazarlás volt. Viszont mindezek ellenére mégis több mint 20 éven át üzemelt. 5 különböző elnöki adminisztráción és meg annyi háborún keresztül dollármilliókat fektettek a médiumok képzésébe, hogy a csukott szemükkel lássanak, és ha nem is mindig, meglepően sokszor igaznak bizonyultak a látomásaik. Amit most láttál és hallottál, az nem science fiction. Minden dokumentálva van, és nagy valószínűséggel igaz is. És talán mindez, amit én most elmondtam neked, az csak egy kicsi része egy ennél sokkal nagyobb kirakósnak. Ha tetszett ez a videó, akkor iratkozz fel a csatornámra, ahol ehhez hasonló megmagyarázatlan dolgokról találsz még videókat. Ha pedig kérdésed vagy meglátásod van a témával kapcsolatban, azt nyugodtan oszd meg a komment szekcióban. Köszönöm, hogy velem tartottatok ma. A legközelebbi találkozásig. Sziasztok!